lehetőségéről beszélnénk, sokkal inkább az állam a birodalom értelmében, mint sem földrajzi értelemben. Ez a Pán-Hungária, a Pán-Európa és a Pán-Geónia lenne. Sajnos a Pán-Hungáriáról beszélhetnénk legkevesebbet. Noha magától értetődően ez alapvető fontosság. Pán-Hungárián azt a magyar birodalmat kellene érteni, amely geográfiailag mind arra kiterjedne, ami valaha a honfoglalás óta a magyarok birtokában volt. Ez sokkal nagyobb, mint a Trianon előtti Magyarország. Tehát olyasmi nyilvánvalóan hozzátartoznának, mint Nándor, Fehérvár, és Belgrád, ami a Trianon előtti Magyarországon már nem volt a része. A magyar történelemhez organikusan hozzátartozik. Tehát földrajzilag egy hatalmas Magyarországot jelentene, egy monarchiális Magyarországot, amely mind azt prezentálni tudná, ami a magyarokban és a magyarságban, múlt alkalommal beszéltünk erre, a legfőbb pozitívumokat jelentette, vagyis azt a sajátos érzéket, már nincs meg, de akkor meg volt, a sajátos érzéket a feudalitás iránt, hogy sok tekintetben Európa más országait, államait e tekintetben felülmúlta. Tehát az imperialitás nem annyira volt sajátja a magyarságnak, mint például a német-római birodalom már országainak, de a feudalitás nagyon erősen megvolt, nagyon erősen és szilárd alapokon megvolt, és aminek a megőrzése nyilvánvaló módon egy rendkívüli pozitívumot jelentett volna. Ez a feudalitás tényszerűen 1848. március 15-ig és azt követő eseményekig fennállt. Már nem tökéletesen állt fenn, ingatag módon állt fenn, megsérült módon állt fenn, de még fennállt. Az ez iránti érzékenység, részben egy nosztalgia, részben egy gyűlölködő elutasítás formájában még jóval tovább élt, tehát azt mondhatjuk, hogy a 19. század egészében és teljesen reziduális módon még 1945-ig is voltak ennek jelei, no, a feudalitásról már nem volt szó, és félfeudalitásról sem, ahogy beszéltek, és negyedfeudalitásról sem, de feudalitás iránti érzékenységről igen. A feudalitás lényege az, hogy minden isteni. Másodfokon minden a királyé. Harmadfokon minden az ország urainak a kezében van. És így lassan megy le tulajdonjogi szempontból az alsóbb rétegekig. De a feudalitás elsősorban államforma, és nem társadalmi berendezkedés, és nem gazdasági berendezkedés. Gazdaságos csak annyi viszonya van, hogy tulajdoni jogi értelemben van kapcsolata a gazdasággal. A feudalitás államforma. Olyan államforma, amelyben a király már feltétlenül uralkodó urak felett uralkodik, vagy urak felett is uralkodik. Tehát nem kizárólag az uralkodó és az alatt való bipolaritására épül minden.
Kétségtelen, hogy az uralkodónak mindenki alattvalója. Ez egyértelmű, de az alattvalók között vannak olyanok, akik maguk is csak nem uralkodnak. Magyarországon ezek voltak az ország bárói. Ez valamikor nem a bárói címet jelentette, ezek a leghatalmasabb urak voltak. Meg később ugye a báró az határozottan a gróf alatt volt, és a gróf a herceg alatt volt. Az ország bárói voltak, éppen az ország urai voltak. De oly módon voltak az urai, hogy alattvalói voltak a királynak. Tehát a király mindenek felettisége biztosítva volt. Később voltak olyan feudális torzulások, amelyek a országok urainak a hatalmát oly módon megnövelte, hogy ez a királyi hatalom birtoklásának a rovására történt. Ez természetesen egy torzulás, amit nem lehet elfogadni. Ez egy negatívum. Hiszen ezek a hatalmas urak mégiscsak gyenge urak voltak. Ez az oligarchiának a lényege. Egymást korlátozták, a királyt korlátozták, a király korlátozta ezeket, és így tovább. A tiszta, autokratikus és abszolutisztikus uralom, ha abban nincs semmiféle feudális és arisztokratikus elem, akkor az említett és nem adekvát, szélsőséges bipolaritást hozza létre, és uralkodó és alattvalók. Az alattvalók csak nem senkik. Tehát ez nem egy organikus és tradicionális formáció. Ezért mondtam mindig, hogy a monarchia abszolutisztika, autokratika és a monarchia arisztokratika feudalis, ezeknek az együttesére lenne szükség, ezeknek a szintézisére, és valamikor ez nem egy szintézis révén lesz létrehozva, ez az eredeti monarchia. Az eredeti monarchia ilyen volt. Az eredeti monarchiában volt uralkodó, és voltak urak. És voltak, akik alattvalók voltak, és voltak nem úrként értelmezhető alattvalók is. Ezek bizonyos értelemben az uraknak is alattvalói voltak. Tehát ez a normális valami, és tulajdonképpen ma Magyarország, a Magyar Királyság ebben az értelemben jött létre. Lehet örökletes, többféle módon lehet olyan is, hogy az uralkodói kvalifikációkkal rendelkezők választják az uralkodót. Ilyen is lehet, de ez nem egy demokratikus választás. Ez olyan volt, mint a német-római császár választása. A választók közül bármelyik német-római császárrá választható lett volna. Ennek ellenére nem bárkit választottak, hanem nagyon hosszú időn keresztül a Habsburg dinasztiából választottak uralkodót. De uralkodásra termettek választották. Ahogyan a pápát sem a nép választja, hanem bíborosok választják. Magyarországon a királyválasztás gondolata időnként és gyakorlata felmerült, de ott mindig csak királyiakat lehetett megválasztani. Egyébként, mint tudjuk, a honfoglalást követő időkben egy sajátos anomália, örökletességen alapult a trónutódlás, állt fenn, mert Géza
aki már királynak tekintett, és nem fejedelemnek, mert a magyar királyságot voltaképpen Árpád hozta létre, és a keresztény királyságot hozta létre István. Tehát ez nem ő hozta létre a királyságot. A királyságot voltaképpen Árpád valósította meg. Tehát Géza király volt, és az örökletességet úgy határozta meg, hogy a fia, vagyis primogenitúra alapján legyen az öröklés, eltérően a korábbi gyakorlattól. A korábbi gyakorlat azon alapult, hogy szeniorátuson, vagyis a dinasztia legidősebb tagjá örökli meg az uralkodó után a trónt. Géza ezt elhatározását csak fiával és legszűkebb környezetével osztotta meg. Az ország urai és a dinasztia, a Turul dinasztia tagjai erről nem szereztek tudomást. Ezért mondhatjuk azt, hogy Koppány trónigénye épp úgy legitim trónigény volt, mint István. Tehát itt két legitim, tulajdonképpen egy kettős legitimitás jött létre Magyarországon. Nem egy elhatározás alapján, hanem egy tisztázatlanság alapján Magyarországnak két királya lett. Koppány és Vajk, aki későbbi István és Szent István. Tehát kettős királyság, kettős legitimitás állt fenn. Ez akkor kibékíthetetlen ellentétet jelentett, de ma egy történelmi retrospekcióban joggal tisztelhetjük mindkettőket. Én ezt a leghatározottabban állítom és arrogálom, hogy ez így legyen. Tehát egyformán tisztelnünk kell azokat, akik között az opozíció a maga korában feloldhatatlan és megoldhatatlan lett volna. Tehát óriási tévedésben vannak azok, akik Koppányt trónvitorlónak tekintik, és azok is, akik Vajkot, István, későbbi Szent István tulajdonképpen úgy szintén egy felforgató és vitorló személyiségnek. Egyik sem volt vitorló, mindketten jogosan igényelték a magyar trónt. Tehát a Turulok idején, de még később is, az Anjouk idején is a monarchia eszméje nem volt lefektetve, de ezen a mondhatjuk, hogy imperium monarchicum absolutisztikum, autokratikum elve alapján, és az imperium monarchicum aristocraticum feudale alapján szerveződött meg. És ezeknek a szintézise és egysége alapján, nem tökéletes szintézise alapján, mert a prehisztorikum óta egyetlen tökéletes birodalom sem volt. A tökéletes birodalmak történelem előtt és történelem által szinte érinthetetlen módon voltak meg. Vagy kivételesen egy-egy hatalmas személyfeletti személyiség uralma alatt, addig, amíg a földön élt. Ilyen volt ugye Róma alapítása, Rómulus, mint Róma királya. Ő nem csak szakrális király volt, ő Isten király volt. De a római királyságban ez az isteni névú nem élt tovább. Ennek halvány nyelvségei jelentek meg. Római birodalom mégis nagyszerű valami volt, de az, amit Rómulus képviselt, tehát olyan nem lett többé. A történelmi időkben tökéletes birodalmak
monarchiák, államok nem voltak, és voltak éppen nem is lehettek. Ez magából, a történelem természetéből, történelem mienségéből következik. Magyarországnak ezen az alapon kellett volna tovább szerveződnie, bizonyos értelemben tovább szerveződött. Érdemes kitérnünk a következőre. Mi sokszor megállapítottuk, napjainkban is megállapíthatjuk, hogy mi lett volna, ha ez történelmietlen, tudománytalan, történettudománytalan kijelentés, elgondolás. Ennek ellenére a történelemtudomány soha nem nélkülözhette ezt. Soha nem nélkülözhette. Mi is történelmietlennek és tudománytalannak tartjuk, és mi sem nélkülözzük. Vessünk fel egy ilyen kérdést. Mi lett volna, ha a Mohácsi rész után a Habsburg dinasztia, respektíve Ferdinánd arra az elhatározásra jut, hogy őt nem érdekli a továbbiakban Magyarország. Nincs trónigény. Nem akarja. Egy biztos, hogy Magyarország körülbelül 300-400 éve, de 300 éve biztosan nem léteznek a Földön. Nem lenne sem a Magyarország, sem magyarság, sem magyar nemzet, sem magyar nyelv. Nem lenne. Nem tudjuk, hogy mi lenne, valószínűleg nem Törökország uralná Európát. Teljesen. De hogy Magyarország nem lenne, azt 100%-os bizonyossággal megállapíthatjuk. Tehát Magyarország a Habsburg dinasztiának és a Habsburg dinasztia trónigényének nem csak sok jót köszönhet, hanem a létét köszönheti. Az egyáltalán a meglétét köszönheti. Szóval akik ezzel szembe helyezkednek, gondolhatók, azok gyengelményűek. Gyengelményűek. Hiába ismerik a történelmet alaposan, az összefüggéseket nem tudják egy nagyobb összefüggésben átfogni és összefoglalni. Tulajdonképpen gyengelményűek. Most eltekintve olyasmitől, hogy a Habsburg uralma alatt a magyarok nem voltak, nem éltek elnyomatásban, semmiféle szinten, nem éltek Habsburg zsarnokság alatt, vagy normális királyságban éltek, de egyáltalán ez a legfontosabb, nem léteznek ma sem Magyarország, sem magyarság, sem magyar nemzet, sem magyar nyelv, sem magyar kultúra, semmi. Nyomokban lehetne megtalálni valamit. A matyó hímzések között egy motívumként. Így. Ez lenne a magyarság. És egy nagyon érdekes, az a struktúra maga, hogy a német-római birodalom és Magyarország nem tartozott a német-római birodalomhoz, mert sok ok alapján nem ahhoz tartozott. Viszont egy unió personalis összekötötte a német-római birodalommal. A német-római császár
és a magyar király egy és ugyanazon személy volt. Ez így folytatódott a Habsburg-Lothringen dinasztia alatt is, így folytatódott, amikor az osztrák császárság létrejött, hogy az osztrák császár és a magyar király egy és ugyanazon személy voltak. Egyébként az első nagy Habsburg uralkodó, nem a magyar első Habsburg uralkodó, mert korábban is volt, de amikor ez kontinússá vált, akkor az első Ferdinánd volt. Ferdinánd egyébként nem volt német-római császár, amikor magyar király lett. A testvére volt a császár, de később császár lett ő is. Tehát itt egy hatalmas birodalom jött létre, a Pán-Hungária minden lehetőségével, és ugyanakkor a római birodalom csak nem pán-európai hatalmasságával összefonódva. A pán-európa kérdés rendkívül bonyolult kérdés, és nem lehet egy lépésben erre választani. Az az Európai Unió, amely jelenleg létrejött, és amely tulajdonképpen egy Pán-Európának az alapja lehetne, döntő súllyal egy negatív képződmény. Döntő súllyal egy szabadkönyves konstrukció, amelyre semmiféle magasabb eszmeiség nem nyilvánul meg, vagy az érdekeket, a vonatkozó érdekeket kizárólag gazdasági síkon határozza meg. Esetleg az Európai Unióval szembe szegülő erők is többnyire gazdasági síkon határozzák meg saját ellenvéleményüket. És nem is ezt vizsgáljuk, ez tulajdonképpen ugye ennek vannak-e előnyei vagy hátrányai, vagy csak hátrányai, vagy csak előnyei, vagy a kettő milyen eloszlásban jelenik meg. Minket egy olyan Pán-Európa érdekelne, amely spirituális alapon szerveződnék, mint egy imperium monarchicum pan-europeum, egy pán-európai monarchia, amely monarchiákat foglalna magában, amely országokat, sőt birodalmakat foglalna magában, az ezeket éltető eszmeiség és szellemiség jegyében. A jelenlegi Európai Unió egy nivelláló, semmiféle magasabb eszmény nem hordozó szerveződés, amely ráadásul még önmagát megvédeni sem lenne képes. Tehát egy Európát ért alapvető támadás esetén a jelenlegi Európai Unió meg sem tudná védeni magát. Persze a dolgokat azokat úgy határozták meg, mondjuk Magyarország esetében, ezért nevetséges az, hogy voltak az Európai Unióhoz csatlakozásnak hívei, meg voltak ellenzői. Mert Magyarországot tönkreteszi az Európai Unió. És ha nem csatlakozott volna, az is tönkretette volna. Tehát nincsenek igazi választani, a jót választani. Még olyan sincs, hogy a kevésbé rosszat választani. Nincs ilyen értelemben választás.
Magyarországot így is tönkretették volna, úgy is tönkretették volna. Kicsit más eszközökkel és módszerekkel. Tehát Magyarország számára egyáltalán az mindkét választási lehetőség végzetes lehetőség volt, és ezek közül az egyik megvalósult. Most nem érdekel bennünket, hogy az Európai Unió úgy, ahogy van, lehetne azért valamivel jobb, biztos lehetne, ez nem érdekes. Hogy ennek tulajdonképpen egy spirituális Pán-Európához nincs semmi köze, az nyilvánvaló. Magasabb rendű elveket és eszméket valló, képviselő, megjelenítő és közvetítő európai birodalom nincs, és a jelenlegi keretek között erről nem is lehet szó. És a jelenlegi emberek esetében erről nem is lehet szó. Ami Európát valamilyen módon összefogja, elvileg összefogja, az tulajdonképpen egy európai történet. Az európai történelemnek vannak népek, amelyek a perifériáján helyezkedtek el, vannak, amelyek egyáltalán nem. Egy bizonyos értelemben egy történelem fogja össze. Tehát mondhatjuk, beszélhetünk Európa történelméről és Európa történetéről. Ez európai történelem és történetiség valóban produkál valamilyen kvázi európai gondolkozásmódot. Kvázi európai gondolkozásmódot. Tehát van valami, ami az európaiakat ilyen módon, igen lazán, de összetartja. Az Európai Unió még ezeket a lehetőségeket sem használja ki. Még ezeket a lehetőségeket sem használja ki. Kétségtelen, hogy a világkultúrát aktív módon az európai kultúra határozza meg, már igen hosszú ideje. Ez alól persze Amerika sem kivétel. És az okcidentalitás sajátos antitradicionális természete az nyilvánvalóan kiterjed azokra szellemileg magasabb rendű, de világi értelemben inaktívabb kultúrákra is, amelyeknek a meghatározó szerepe Európára viszont nem terjed ki, eltekintve olyan szűk köröktől, amelyek ambicionálják, hogy keleti spiritualitással, hinduizmussal, buddhizmussal, taoizmussal egyébekkel foglalkozzanak. Tehát a világot nem határozza meg a keleti tradíció, mint hogy a reziduális nyugati tradíció sem határozza meg, de Európának ilyen szempontból van egy negatíve, súllyal negatíve, de nem kizárólag negatíve megállapítható, meghatározó szerepe. Tehát a Pán-Európa elvileg lehetne egy nagyszerű képződmény. Ha nem lenne ebben nivelláló tendencia, ha tökéletesen tagolt maradhatna,
erősen tagolt, de ugyanakkor mégis egységes, és valamilyen magasabb szellemiség éltetné. Ez a magasabb szellemiség sajnos nagyon kevéssé állapítható meg, hogy mi egyáltalán. Nyilvánvalóan azt kellene erre mondani, hogy természetesen a kereszténység. Vagy valami, ami a kereszténységgel a legbensőségesebben összefügg. Ennek kellene lennie. És amikor a német-római birodalom létrejött, akkor tulajdonképpen itt a meghatározó személy a római katolikus keresztény egyház volt. Ennek a tanítása, ez mint vallás, ez mint apparátus, ez mint meghatározó erő. Tehát valamikor ez megvolt. De milyen mértékben és értelemben volt meg? Ha most még a katolicizmustól is eltekintünk, csak egyáltalán a kereszténységről beszélünk, nyilvánvaló, hogy Európa magában keresztény volt. A kereszténység óriási súlya érvényesítette magát, de a legmagasabb spiritualitás értelmében keveset nyújtott. A legmagasabb spirituális értelmében. Kulturális szempontból hatalmas volt a hatása, és igen sok tekintetben nagyon pozitív is volt a hatása. Az államok szilárd felépítését is többé-kevésbé támogatta az egyház, többé-kevésbé, mert például voltak olyan korok, amikor ennek az aláásása sem volt idegen. Ez a Gibelling Guelph ellentétekre gondolok, amikor az aláása sem volt teljesen idegen az egyháztól. A Gibelling tendenciákkal való szembefordulása az egyháznak a tradicionális statualitás meggyengítését célozta meg. Természetesen a későbbiekben, mert ezek is tehát ma már egy Guelph típusú megoldás is nagy pozitívum lenne, de Guelph típusú megoldásra sem kerülhet sor. Aki ma megjelenne egy hatalmas munka, tehát szorongatva a kezében, amelyben leírja azt, hogy hogyan kellene a világuralmat átvenni az egyháznak, és megjelennék a Vatikánban az apostoli szentszék, az két lábbal rúgnák ki. Tehát ma már ilyen sincs. Két lábbal rúgnák ki. Tehát az egyház hátulról és belülről, miközben a hatalomért erőteljes küzdelmet folytatott, a saját hatalmát is aláásta. Ma azért fogadják mindenütt a világon a pápát óriási tisztelettel, mert ez nem kerül semmibe. Mert nincs hatalma. Az, hogy a pápa kijelenti, hogy imádkozik a békéért. Valamikor a pápának a szava hatalmas súllyal érvényesült. Aztán valamilyen kisebb súllyal.
aztán még kisebb súlya. Most már ide terjed ki, hogy imádkozik a békéért és az egyetértésért. Most ezt nem veszi komolyan senki. Úgy teszi, hogy igen, ez nagyon szép, komolyan, a szent, hívők is hitetlenek egyaránt figyelembe vehetik a pápa intő szavát. Ma ilyen, de nem veszik figyelembe ugyanakkor, és nincs is semmi súlya, és nincs is igazán mit figyelembe venni még ráadásul. Tehát a Pán-Európa, egy igazi Pán-Európa, bár principiáliter teljesen elfogadható lenne, valójában elfogadhatatlan, mert nincs szellemi alapja. Egy Pán-Európának akkor lenne értelme, akár egy mai értelmezett Pán-Európának, hogyha hordozhatna egy szélső jobboldali hatalmi törekvést, vagyis egy Pán-Európában egy pán-európai szélső jobboldal kerülne uralomra. Ez az egyetlen, ami még egy modern értelmet Pán-Európában is lehetőség, tegyük hozzá, hogy nagyon csekély lehetőség. Mérhetetlenül csekély lehetőség. Elvileg ebben lehet valami. A harmadik tényező a pán-geónia, de itt beszéljünk egy pár szót. A neo-euráziánizmusról, ami azért érdekes, mint új euráziánizmus, mert régi euráziánizmus nem volt, tehát egy új euráziánizmus, és ugyanakkor ez egy pán-euráziánizmus is jelent. Tehát eurázsiai, igazán közös történelem, közös emlékezés, közös kvázi gondolkozási mód nincs. Ilyen nincs. Ez jelenkorban megjelent olyanoknál, akik valamennyire közelítettek valamikor a tradicionalitáshoz. Ma ilyen nincs. Ugye az euráziánizmus és az atlantizmus ellentétéről beszélnek. Atlantizmusról olyan értelemben beszélhetünk, mint Európában adaptált amerikanizmusról. Ez valamilyen értelemben létezik, de mondhatjuk, hogy ez egy olyan valami. Ezt így ebben az értelemben senki soha nem vallotta. Tehát az atlantizmus nem vallotta soha senki. Bizonyos jelenségeket, összefüggéseket, szimptomákat atlantizmusként definiálhatunk. De akiket úgy a nagy XY nagy atlantista, az nem nagy atlantista, nem nagy szabadkönyves és nagy zsidó. Szóval nem a nagy atlantista. Ilyen értelemben nagy atlantista nincs.
ugye ennek a Alexander Dugin a legfőbb képviselője, az ő szemletéből olyan konzekvenciák vonhatók le, hogy ilyen, hogy második világháború megítélése ilyen nincs. Második világháborút eseményenként kell vizsgálni, hogy abban az atlantizmus vagy eurázianizmus túlsúlya volt-e megállapítható, mert a Szovjetunióban is voltak szerinte atlantisták és eurázianisták, meg a német birodalomban is voltak, és minden eurázianista túlsúlya az pozitívum, és minden atlantista túlsúlya az negatívum. Az orosz katonai hírszerzés az eurázianista volt, a GPU, meg NKVD, meg KGB, ezekről léteztek, azok viszont atlantisták. De a katonai hírszerzésbe is beurakodtak az atlantisták, és azért az eurázianisták is tartottak bizonyos hídfőket az NKVD-n. Tehát itt ilyen tiszta képeket kaphatunk, meg felsorolja időnként pozitív és negatív személyeket. És a pozitív eurázianisták épp olyan gazemberek voltak, mint a másik. Tehát ezen az alapon nem lehet semmire sem jutni. Tehát véleményem szerint tényleges eurázianizmus nincs, és semmiféle esélye nincs egy pán-euráziának. Akkora esélye sincs, mint egy abszolút világállamnak. Most nézzük meg ezt az abszolút világállam, ennek a pán-euránia nevet van. Szerintem nagyon jól használható. Pángeónia. A pángeónia, ahogyan megjelenik, mint elv, mint eszme, mint elgondolás, egyfelől talán a világtörténelem legnegatívabb elgondolása. De ne vulgarizáljunk itt sem. Elvileg, szigorúan elvileg, legszigorúbban elvileg, egy pángeónia is lehetne tradicionális birodalom, sőt, nagyon is lehetne. Mondjuk azt, hogy a pángeónia lenne a voltaképpen is spirituális birodalom, amelynek azonban előfeltételei nincsenek meg, és amelyet, ha létrehoznának, a rémálmok rémálma lenne. Különösen abból szemben, hogy milyen pángeónia. Ugyanis pángeóniát, mint pángeónia judaikát is elgondolhatunk, és erre nagy törekvések is vannak. Egyetlen zsidó világköztársaság, majd egyetlen zsidó világ királyság értelmében. Ugye 3 Izrael fok van. Van az Izrael, amikor olyan, mint most, van a Nagy Izrael, amely az Eufrátész keleti partvidékétől a Nílus nyugati partvidékéig tartana, ez a Nagy Izrael, és van a teljes Izrael. Teljes Izrael még maga a földkörbe. De amíg ez egy lépésben nem mint pángeónia judaika jönne létre, akkor is óriási a nivelláló tendenciák miatt. Ugye ennek lennének azok is önálló állam, Nigéria, ugyanolyan súllyal jelenne meg, mint Franciaország, vagy Németország, vagy és így tovább. Tehát ez egy szörnyű konstrukció lenne. Noha, ismét elvileg,
Ez lehetne a legtökéletesebb tradicionális birodalom, ha ez megfelelően tagolt lenne, ha minden nivellációs elem ki lenne ebből iktatva, és ha igazi spirituális alapja lenne, és az igazi spirituális alap csak a tradicionalitás teljesség lenne. Egy olyan vallás, amin a tradicionalitás teljességét prezentálja. Na most egy ilyesminek az elfogadtatása, ez körülbelül lehetetlen. Ez körülbelül lehetetlen. Még alászállított és teljesen degeneráltá tett fokon sem lehetne ilyet vezetni. Vagy mondjuk azt, hogy lehetne, de ez maga az antitradicionalitás. A világon ma, ami valóban hatalmas, az az antitradicionalitás. Ezt lehetne bázissá tenni, különösképpen azért, mert ez már is bázis. De tradicionalitás, egy tradicionális egységet, egy tradicionális szinopszison alapuló egybefogottságot nem lehetne már a világon uralkodóvá tenni. Tehát a jelenkorban sajnos a Pán-Hungária is, az igazi Pán-Európa is, és az igazi Pán-Geónia is egy távoli mítoszként értékelhető. Ez nem azt jelenti, hogy ezekkel ne kellene gondolkodásban, gondolatilag, elmélyedésszerűen behatóan foglalkozni. Ezekkel kell. Ezekről könyveket kellene írni. Szerzők relatív sokaságának a könyvek sokaságát kellene megírni ezekből a témákat érintve. Ugyanis ezek mind nagyon fontosak, ezek a lelki-szellemi beállítódás számára nagy értékeket jelentenének. Ez biztos. Hát el kell különíteni azt, hogy ezek a történelmi valószínűségek. Ezeknek sajnos a történelmi valószínűsége körülbelül nulla. Valamilyen korcs Pán-Európát létre lehetne hozni, és valószínű, sajnos valószínű, hogy a Pán-Geónia judaika az meg is fog valósulni. A teljes Izrael. Persze a Káliumba erői ezeket is fel fogják morzsolni majd. Csak az igazi értékeket úgy tűnik előbb fogják ezek felmorzsolni. Ők is felmorzsolódnak, de ez csekély igaz. Mert ezek a sötét erők azt hiszik, hogy mindent a kezükbe tartanak, és körülbelül mindent a kezükbe tartanak. De csak externális értelemben vannak olyan magasabb és szubtilisabb összefüggések, amelyeket egyáltalán nem tartanak a kezükben. Csak ezek sem a pozitívumok irányában érvényesülnek. Ezek abban az irányban érvényesülnek, hogy majd őket is elmozdulják.
Ezeknek az erőknek a geoglobális hatalma állandóan növekszik. Érik kisebb kellemetlenségek, de ezt kezelni tudják. Tehát ha valaki kidolgoz valamire 12 életképes tervet, és valami úgy valósul meg, hogy ez egyikkel se kerül fedésbe, akkor nagyon könnyen meg lehet csinálni hogy a módosításokat. Tehát ha valakinek sok terv van a kezébe, az a legváratlanabb helyzetekben is úrrá tud lenni a helyzeten. És nekik nagyon sok tervük van. Mert minden esetőségre figyelemmel van, és ha mégis kicsúszik valami, akkor az egymáshoz közelfekvő tervnyalábokból ki tudnak alakítani egy olyat, ami pontosan arra illik. Nekünk azonban minden tekintetben elsősorban szellemi értelemmel állnunk kell a sorat. Őriznünk kell, és hozzáférhetővé kell tennünk elveiket. Nagyon sokakra ennek nincs hatása. Arra nincs hatása. De önmagunkban őriznünk kell, fokoznunk kell, és hozzáférhetővé kell tennünk. Ez az, amit még megtehetünk. Ezért mondtam azt már egyszer, de elmondom N+1-szer is, hogy a minimum és a maximum itt egybeesik. A megtétel vonatkozásában. Sajátos helyzet. Ennél kevesebbet nem tehetünk, ennél többet más megközelítésből szintén nem tehetünk. De amit tehetünk, azt meg kell tennünk. Ez biztos. És megalkuvás nélkül. Minden kompromisszum nélkül. A közbülső helyzeteket, ha valamilyen pozitív változás lenne, szigorúan csak az átmenetiség értelmében lehetne elfogadni. De olyan helyzetet, amivel megnyugodhatnánk, csak mi magunk tudnánk meghatározni. Ez biztos. Erre pedig a valószínűség, ennek a valószínűsége, mint már erre utaltam, nagyon csekély. Az, hogy nulla, ezt méltányosságból nem mondjuk ki, de a megközelítően nullát az sem. Magyar és általános vonatkozásban érdemes a helyzetet figyelni. Na, most is, és október 23-a körül még inkább. És október 25-én egyébként találkozunk itt
remélhető, hogy relatíve értékelhetőbb összefüggéseket tehetünk megbeszélésünkbe és előadásunk tárgyává. Köszönöm a figyelmet.